Sziasztok! Ebben a videóban tippeket fogok adni, hogy mit csinál karácsonyra. Mert biztos van itt köztetek olyan, akinek nem jutott eszébe semmi. De nem baj, mert most segítek. Az első, csinálj egy sólisztgyurmából bármit, tehát tényleg kulcstartót, ceruzatartót, bármit. Vagy sima gyurma is megteszi. Második pedig fest, vagy rajzolj. Például olyat, amit az adott illető szeret. Tehát, hogyha most tudod, hogy szereti az autókat, akkor fest vagy rajzolj egy autót. Harmadik, csinálj mondjuk egy képeslapot. Hidd el, annak is biztosan nagyon fognak örülni. Negyedik pedig fűz kartkötőt vagy nyaklánt. Igazából gyűrűt is fűzhez, de azt annyira nem javaslom, tapasztalatból mondom, mert nyomja csak az ujjunk. Ötödik pedig süss bármilyen süteményt. Tehát tényleg lehet az mézes kalács, beigli, bármi. Hatodik pedig csinálj emlékkönyvet. Itt most olyanra gondolok, hogy nyomtass ki pár képet, és ír hozzájuk tényleg bármit, amit akarsz. Ennek tényleg mindenki fog örülni. Hetedik pedig agyagolsz, hogyha van agyagod. Tényleg, hogyha csinálsz egy tányért, egy vázát, egy bögrét, bármit, annak biztos, hogy mindenki nagyon fog örülni. Nyolcadik pedig csinálj igazából bármilyen dekorációt. Lehet az karácsonyi, lehet az húsvéti, igazából attól függ, hogy éppen mire csinálod az adott ajándékot. Kilencedik pedig csinálj karácsonyfadíjat, ha éppen karácsonyra csinálod az ajándékot. Ha ráírod a nevét, vagy a kedvenc dolgát, például, hogyha focit szereti, akkor ráírod, hogy foci, akkor az is nagyon kedves kis ajándék tud lenni. A tizediket főként inkább jövőre tudnám esetleg ajánlani, de hogyha valaki most megcsinálja és odaadja, akkor az is teljesen rendben. Csinálj mondjuk adventi kalendáriumot, vagy húsvéti kalendáriumot, vagy igazából bármilyen kalendáriumot. Raksz bele mondjuk egy-két csokit, egy szép idézetet, például legyen szép napod, vagy bármi. Hidd el, egy szép idézet is fel tudja dobni az embernek a napját. 11. Dekorálj ki egy képkeretet. Ha még képet is nyomtatsz ki hozzá, például az adott illetővel a kedvenc közös képedet kinyomtatod és belerakod és kidekorálod a képkeretet, na az egy nagyon-nagyon-nagyon jó ajándék tud lenni. És jártam Mártásonnak is nagyon örült neki. 12. Csinálj kartonból egy trófeát, mire mondjuk ráírhatod azt, hogy sikeresen túlélte az iskolát, első helyzet. Vagy értitek ilyeneket ráérni. Ezt is megcsináltam Mártásonnak, és higgyétek el, ennek is nagyon örült. Nem akarsz esetleg trófeát csinálni, akkor egy nyakba akasztható érem is megteszi. Azt hiszem talán 13. Csinálj bearadírt. Higgyétek el, nagyon sok recept van. Megtaláltak például TikTokon, Google-ön, YouTube-on, Instagramon, mindenhol van recept. Ez is egy nagyon kedves és figyelmes ajándék tud lenni, úgy, mint a többi. Most jönnek azok az ajándékok, amik vásárlósak. Vegyen mondjuk az adott illetőnek parfümöt vagy testpermetet. Ennek higgyétek el, mindenki örül. Ha esetleg lánynak vennél ajándékot, akkor vegyen neki mondjuk arcmaszkot, szemmaszkot, tudjátok, ilyen skincare dolgokat, vagy sminket. Ennek minden lány örül. Körömlak, szájfény, ilyenekre gondolok. Vegyél édességet. Mivel mindenki szereti az édességeket, tudja, hogy jó ajándék. Ha szeret labdázni, például focilabda, kosárlabda, röplabda, akkor vegyen mondjuk labdát. Vagy éppen amit sportol, ahhoz kellékeket. Most mondjuk, hogyha focizik az adott illető, akkor vegyen neki focilabdát, vagy focicipőt. Vegyél hajgumit. Annak minden lány fog örülni. Így tényleg ez most nem szórakozásból mondom, de nálunk is annyi van, és mindig elveszik, szóval nem árt, hogyha van belőle egy pár darab. Hogyha szereti a fényeket, például égősor, gyertya, stb., akkor vegyél neki olyanokat. Ha szereti a fényeket, akkor biztos, hogy nem fog neki örülni. Olyan hányszor mondtam ki, hogy biztos, vagy pedig örülni? Ha valaki számolja, akkor írjátok meg kommentbe. Persze, hogyha tudtok, mert az első videóm alá nem engedte, hogy kommenteljetek, úgyhogy ha tudtok, akkor írjátok meg. Na mindegy, folytassuk. Vegyenek ki baseballsapkát. Persze nem karácsonykor, meg nem is télen, tavasszal már inkább, de nyárra tökéletes. Ha lánynak veszel ajándékot, akkor vegyél neki csattot. Az ilyen nagyobbakra gondolt, tudjátok, amiben fel lehet kötni a hajat. Következő pedig vegyen neki fejhallgatót vagy fülest. Ha szeret zenét hallgatni, akkor ez tökéletes ajándék neki. Ha nyáron van a szülinapja, vagy nyár elején, akkor vegyen neki napszemüveget.
Szerintem ennyi is van az videó, hogyha tetszett, akkor iratkozz fel és nyomass egy lájkot, és holnap pedig majd part 2, addig is legyen csodás napotok, és sziasztok!